Rólunk beszélnek, minden nyelven sikong az éter és csodál. Dávid harcol Góliát ellen. Népmilliók aggódva nézik, hányan indulnak halni még, s küldi a nép ifjú vitézit. Fiatalok, még alig éltek, s füttyöngő golyók hangja közt támadnak neki a pribéknek. Nem akartunk híresek lenni, ilyen áron meg semmiképp, hisz bánatunk már végtelennyi. De nekünk mindig az jutott, hogy a világ minket csodáljon, s fiaink kapják a golyót. Kint ágyú szól, gyors lövés pattan, a falról Petőfi figyel, ahogy járkálok egymagamban. Így járkált ő is átkozódva. Európa újra csendes. Csak minket húz a sors karóba, csak minket öl 100 év után is ugyanaz, aki hajdan ölt, hogy hányan hullunk, sose számít. Mások csodálják bátorságunk, mi meg naponta meghalunk, dzsida s golyó veri át hátunk, de megmutatjuk a világnak, hogy mikor mindenki lapul, s csak a rádiók kiabálnak, mint akinek már mindenképpen minden mindegy, hát életet adunk szabadságért cserébe. És ha a sors minket így büntet, mert hogy tűrtünk 10 éven át, felmutatjuk véres fejünket, s tudjuk, hogy mindent megbocsát.